Jó napot kívánok! Parancsolj Miklós vagyok a 3B-től. Kollégám Kevin pedig, ahogy Zoltán említette, a nemzetközi terjeszkedésünkért felelős csapatnak a vezetője. Mi ketten fogjuk celebrálni az elkövetkező nagyjából 20 percet, ami a nemzetközi terjeszkedésről fog szólni. Amire szeretnénk felhívni leginkább a figyelmet, ez többször el fog hangozni egyébként a prezentáció folyamán, hogy nagyon oda kell figyelni, hogy azon a területen, ahova szeretnének terjeszkedni a cégek, megértsék őket, magát a céget, magát a cég arcát, magát a terméket, és nagyon figyeljünk arra, hogy milyen szakembereket választunk ehhez a terjeszkedéshez, hiszen csak az elmúlt 4 éves közvetlen és az elmúlt másfél éves közvetlen tapasztalatomból adódóan nagyon sok magyar céget, nagyon sok félszakember vezetett ki külföldre, és ennek nagyon komoly 100 milliós buktái és költségvetései voltak. A következőkben szeretnénk bemutatni, hogy milyen lépéseket alkalmazunk mi, és milyen lépéseket alkalmazunk, javaslunk alkalmazni önöknek egy nemzetközi terjeszkedés alkalmával. Kevin. Köszönöm szépen, Miklós. Nem próbálkoznék magyarral, mert a téma túl komoly. So obviously I need to switch to English. So I want to break this down and go step by step about entering an international expansion. So the first step is a strategic market analysis. To do that, we search and analyze potential markets. We find a market that is fit for your expectations. We look at that market and analyze going back at least 10 years and going forward projections for the next 10 years. Then we do an environmental analysis that looks at things that like political, economic, and societal changes, like Brexit, for example. Then we use a lot of 3B's research and create personal and generational maps. The next thing we do, the next step, is to look at potential market entry points. Without very defined concrete products and services, it's difficult to enter a market. But based on these concrete products and services, we rank potential locations. And then we make recommendations about how your product and services can be unique on that market. Then we define the successful product conception. And finally, we look at some soft factors. We like to look at things like how Hungarians are received in that country, what the Hungarian image is in that country. And we also like to show things like the day-to-day life in that market. Számomra a legnagyobb tanulság volt az elmúlt másfél évben 17 projektet láttam közvetlenül Kevinék vezetése alatt, hogy tulajdonképpen egy piacelemzés mennyivel másabb, amikor lokális emberek végzik az adott területen. Egy jelentős networking szükséges hozzá egyébként, egy nagyjából 10 000-es networkingje van a csapatnak, ami tulajdonképpen decision makerekből áll, fiatalabb, idősebb generációkból, és mielőtt bármit is javasolnak az ügyfélnek, tulajdonképpen ezeket a döntéshozókat megkérdezik erről. A legnagyobb tanulság a soft faktoroknak a jelentősége volt egyébként, hogy amikor egy piacértékelést tartottunk mi is mondjuk 5 évvel ezelőtt, bár a 3B nem beszélt eddig nemzetközi terjeszkedésről, nem szeretünk olyanról beszélni, amihez nincsen konkrét tapasztalatunk, de amikor piacelemzéseket vásároltunk, akkor mennyire az objektív faktorokra tudták helyezni a hangsúlyt, és küldték a legmenőbb például egy IT céget a Silicon völgybe, vagy a Silicon völgy köré, holott ma például abszolút mértékben nem javasolják a szakemberek az odavaló kitelepülést, hiszen vannak olyan államok, ahol a felvásárló közeg sokkal jelentősebb, mint például volt a Silicon völgyben. So the second step is very important. We actually look inward and we look at your company. We take the pulse of your company at that time. So we look at the company's marketability. We look at the size of the company. The ideal size is typically a boutique firm. We want to know what kind of special knowledge you bring to the table, what kind of unique expertise you have. Then we determine, is there a face of the company? Do you have a face already? Can you find a face? And what's really important is that your image needs to tell a story. Nagyon fontos volt egyébként, hogy az amerikaiak például és a külföldiek sztoriban gondolkodnak. Akinek nincsen sztoria, az az ő számukra nem igazán létezik. Mi ebben magyarok nagyon gyengék vagyunk, minket nem tanítottak meg annak idején az egyetemen, hogy egy terméknek vagy egy embernek sztoriának kell lenni ahhoz, hogy egyáltalán megvásárolni tudja az adott közönség. Ebben én úgy gondolom, hogy jelentőset kell majd előre lépnünk. Az ügyfeleinknek mi is ezt javasoljuk. A legfontosabb az, hogy maga a cég sztorizható-e, hogy egészen jó magyarsággal fejezzem ki magam. So next we start asking some very difficult questions about your product and portfolio. Do you have real products? As I mentioned earlier, only real products that are very well defined can debut on the international market and succeed.
Second, do the products have target groups? This is very important. Is the product unique? Will it stand out in any particular way? Again, just like the image, your brand. Can we turn your brand into a story? Ugyanez igaz a termékekre is egyébként, a legnagyobb elmaradást itt láttuk minden egyes esetben, hiszen a cégek eladhatósága nem kérdés ma már. A magyar cégek egészen jó eladhatók egyébként, nem szokott probléma lenni. Számunkra is meglepetés volt, hogy például az amerikaiak hogyan látnak bennünket, hogyan látják ezt a magyar tudást és a magyar agyat tulajdonképpen. Viszont csak termékeket tudnak venni, és a legtöbb magyar cég még mindig úgy gondolja, főként az IT területen, hogy a tudást kell eladni. Természetesen a tudást kell eladni, csak azt amöba formában nagyon nehéz megfogni, és nagyon nehéz megvásárolni. Azt teljes mértékben körbe kell keríteni ahhoz, hogy egyáltalán értékelhető és eladható legyen. Ehhez természetesen megint a brandnek a felépítése, egy éppen aktuális, tökéletesen alkalmazható, jó catchin hangzó név szükséges, és természetesen megint a sztorinak a jelentősége kiemelkedő ezen a területen. So the final step of the overall scanning is that we look at the management and organization. To do this, we really start at the top. We look at the CEO, the owner. Are they capable? Are they ready for an international expansion? Then we ask the very obvious question, do you have enough money? Do you have enough capital to fund your first year of the expansion? And then we ask a really difficult question as well. Is your current organization capable? Do you need to make changes in your personnel? Do you need to make changes in your organization's culture or personnel in order to make a successful international step? Kevinékkel 4 éve dolgozunk együtt, egyébként az amerikai kormánynál dolgozott igazgatói pozícióban, és másfél évvel ezelőtt döntöttünk úgy, hogy a freelancer pozícióját szeretnénk egy kicsit komolyabbra fordítani, és az első megállapodásunk az volt, hogy a business mentoring és business fejlesztési programrainkban résztvevő ügyfeleket természetesen, ha ők kérik, akkor nemzetközi piacra ki fogják juttatni. Nyilván volt bennünk is egy félsz ilyen szempontból, hogy egy ilyen elemzésnél majd itt jól megállapítják, hogy az a menedzsment, vagy az a szervezet, amit tulajdonképpen mi építettünk az ügyfélnek, az majd nem alkalmas. Nem csak a mi munkánkat dicsérve ilyen szempontból, általában a magyar cégeknek a menedzsmentje egyébként alkalmas arra, hogy külföldi piacra lépjen. 17 esetből 2-nél volt olyan döntés a nemzetközi csapat részéről, hogy nem javasolták a külföldre lépést. Ez egyébként egyik sem magyar cég volt, hanem külföldön történő üzletfejlesztéseinkben résztvevő cégekről volt szó. A magyar cégeknél némi átszervezés mindenféleképpen szükséges, ez minden esetben jelentős, egyébként vagy tudomásul kell venni, de nem volt olyan, hogy a magyar menedzsment nem tudná megállni a helyét mondjuk külföldön. És a harmadik lépés tulajdonképpen egy egészen konkrétan előkészített anyag után, amit mindenkinek el kell végeznie, egy go-no-go döntés. Ez már a mi esetünkben egyébként egészen könnyű ilyen szempontból, hiszen ott van a teljes piacelemzés, ott vannak az objektív, szubjektív faktorok, megkapják a mi oldalunkról és egyébként stratégiai oldalról ezt a fajta értékelést. Van-e terméke, eladható-e maga a cég arca rendelkezik-e cég arcával a cég, akit meg lehet sztorizni, akitnek fel lehet építeni az imázsát és a brandjét, és tulajdonképpen ezek a go-no-go döntések nagyon gyorsan meg tudnak születni ebben az esetben. Ilyenkor már készül egy költségvetés is egyébként, és jelen esetben azt tudom mondani, hogy átlag költésben azért itt régebben 8-10 évvel ezelőtt 100 milliós nagyságrendben gondolkodott minden magyar cég, hogyha nemzetközi területben elkezdett egyáltalán álmodozni, azért ezek pár 10 milliós költségekből ma már kihozhatók, és sokkal hatékonyabban megoldhatók. Nem volt olyan ügyfél, aki azt mondta volna, hogy nem szeretne tovább menni. Negyedik lépésként nézzük meg, mi történik a döntés után. So the fourth step, after the go, no-go decision, we start making real preparations. So it's time now to start building up the product conceptions. We need to define target groups, build up the product that is fit exactly for that market we're going to enter. There's a long to-do list about the branding, about the product, regarding things like name and design. And then, like I mentioned earlier, it's really important to build up the story of the product. Amikor nekikezdtünk magának a nemzetközi terjeszkedési projekteknek, itt nagyon menő startupokról, nagyvállalatokról beszélek egyébként, hazai tehetséges, potenciális KKV-król beszélek. A legnagyobb elmaradás mindig a termékkoncepciók területén volt. Tulajdonképpen ez volt az első stratégiai ügy, meg a dolog, amihez nekünk hozzá kellett kezdeni, hogy egyáltalán el tudjuk őket indítani. Then we look at the strategic sales work. So we need to build up a sales strategy.
and then build up valuable databases. This includes things like networking. You have to build up a network of sources and clients. Then we create the sales support materials that you will need during the sales process. And then this is also very important, we make the native level translations. If you're entering a market, you want to make sure that everything makes sense to your target market. Nagyon büszkék voltunk mindig arra, hogy a 3B-nek egyébként 16 éve tulajdonképpen nemzetközi networkingje van, de felajánlotta a csapat, hogy átnézi a sales anyagainkat és mindenféle kommunikációs anyagunkat, hogy megfelel annak a native logikának, amit ők képviselnek a bizniszben. Jelentős átírásra kerültek egyébként az anyagok, pedig a 3B-nek tulajdonképpen a hálózatának 90%-a angolul beszél. Teljesen más az, amikor mi lefordítatjuk, egyébként hivatalos fordítóirodával fordítattunk annak idején is minden, és teljesen más, amikor a business logikát át kell ültetni. A salesben egyébként a legfontosabb, én úgy gondolom, ez a két elem, hogy maga az adatbázis, amit felépítenek, már a megfelelő lokális piacot bejárva, az tökéletes legyen, és utána pedig azok az anyagok, amik elkészülnek, sales érvek, dokumentumok, kommunikációs anyagok, ezeket át kell ültetni native business logikára. Regarding communication work, this is something that Americans in general put a lot of emphasis into. When it comes to communication, we use business strategy and business strategists to build up the social media strategy. Social media strategy, as we all know, is becoming more important year over year. We do a target market social media habit analysis, which social networks they use, how often they use them, so basically where we enter and which social media platforms we target. So then we plan the social media campaign based upon these analyses, and we create the social media materials based upon our plan. A legnagyobb meglepetés a kommunikáció területén az volt, bár elhivatott vagyok a social media irányában, de hogy ekkora egyenlőségjelet húzzanak egyébként az üzletben a kommunikáció és a social media közé, ilyet még nem igazán láttam. Nyilván a social media egy nagyon jó fegyver egyébként, hiszen annak idején, amikor terveztünk nemzetközi piacra menetelt média szempontból, egyszerűen, hogyha magazinokba vagy bárhol ott szeretett volna lenni az ügyfél, 50-60 millió forint alatt nem is volt érdemes kampányt rendezni, még a social médiában tulajdonképpen a magyar költségeknek megfelelően nagyon jól lehet targetálni a dolgokat, és tulajdonképpen az a generáció, akik most már döntéshozók ezeken a forány területeken, ők egyértelmű social média fogyasztók. A social média nem csak a Facebookot jelenti, természetesen erre szeretném felhívni a figyelmet. És akkor szeretném összefoglalni azt, hogy tulajdonképpen hogy néz ki egy ilyen expanziós folyamat egy jó nemzetközi piacra lépés esetében. Volt már róla szó, hogy az első 2 hónap tulajdonképpen egy előkészület az átvizsgálása a cégnek, megtörténnek az első döntések, és amennyiben továbbmenetelről van szó, a 3 és 6 hónap között tulajdonképpen, és ez egy kritikus pontja, én úgy gondolom a salesnek, nemzetközi stratégiai szintre kell a sales helyezni. Nagyon sokan nekiállnak nemzetközi sales csapatot építeni, saját szélszesekkel próbálják forcingolni, erőltetni a termékeiket, nincs olyan hatása ennek a piacon olyan mértékben, mint amikor stratégiai emberek próbálnak leadeket, kooperációkat és együttműködéseket kicsikarni az ügyfelekből. Ráadásul van egy üzenete egyébként annak, hogyha egy megfelelő reprezentatőre van a cégnek, erre tud költeni, megfelelő szintre tudja ezt helyezni, akkor komolyan veszik őt a piacon. Mellette természetesen nagyon fontos, hogy épüljön ki a belső értékesítési csapat, és megkapja a native szemléletet, mind képzésekben, mind logikában. És a 7-12 hónap tulajdonképpen az egyéves processznek a második felében egy paralel értékesítés zajlik, ahol a nemzetközi stratégiai csapat folyamatosan keresi a leadeket, és összehozza tulajdonképpen az első komoly leadeket, esetleg dealeket is, és ezeket már a belső értékesítési csapatnak adja át. Amire én felhívnám ebben a folyamatban a figyelmet, hogy tulajdonképpen egy komplex native gondolkodású business managementre van szükség. Nem elegendő az, hogy van egy kihelyezett amerikai iroda, vagy éltem Amerikába. Én is rengeteget, tavaly 5 hónapot ott töltöttem, előtte is rengeteget ott töltöttem. Teljesen más az, amikor valaki ott nő fel, és el tudja mondani a kedves ügyfélnek, hogy például Texas államba menjél, de Texas államon belül is valahol inkább szerintem Austinban kellene irodát nyitnod, nem Houstonban és Dallasban, mert egyébként Houstonban az emberek rendkívül lokális, érzelműek, emberközpontúak, csak egymásban bíznak, tehát olyan információkat tudnak, amit csak akkor tudhat meg az ember, hogyha valóban ott élt közöttük valamikor. A nemzetközi negotiation tapasztalat rengeteget jelent egyébként. Nem szélszelni kell, hanem kooperációkat kell keresni.
Főleg most, hogy az outsourcingra egyre inkább kiéhezett egyébként UK a Brexit miatt. USA pedig egyébként általában egyértelműen csalódott a nagyon gyenge minőségű IT, tulajdonképpen beütöm a gépbe című és elsősorban Ázsiából érkező felhasználókra. A magyarok és a közép-kelet-európaiaknak a jelentősége felértékelődött egyértelműen, viszont ebben a kooperációkat, ebben a szituációban meg kell találni. A kooperáció pedig stratégiai szinten fog menni, amit egy szélszes nem fog tudni megoldani. Valódi helyismeret szükséges, és tulajdonképpen egy high-end lokális networkingre van szükség. A legfontosabb, amire én felhívnám a figyelmet, nyilván biznisz stratégaként és a mentorátjaim érdekében, az ő pénzüket féltve, nagyon óvatosan kell pénzeket költeni. Én úgy gondolom, hogy mielőtt bárki fizikailag lépne ebbe az irányba, fel kell mérni azt a piacot, meg kell tesztelni, és az első leadeket össze kell hozni. Nem szabad ma már 100 milliós nagyságrendeket kidobni az ablakon, amikor ennek a töredékéért is tökéletesen a piacra lehet egyébként lépni. Megpróbálnánk összefoglalni azt, hogy mi az, amit mi mindenféleképpen javasolnánk annak a cégnek, annak a CEO-nak, annak a tulajdonosnak, aki nemzetközi piacra lépésre adja a fejét, vagy erről álmodik. So do not be a sheep. You need to be really proactive. You need to always look for new markets and new trends. Lépjél túl a saját személyiségeden. Nagyon fontos, hogy a hagyományokkal ellentétben, hogyha a céget például az USA-ba való, akkor ne Szlovákiába akarjál terjeszkedni, mert éppen emberközpontú vagy és félsz a nagy távolságot bevállalni. Mindig a terméked és a lehetőségek határozza meg azt, hogy merre mész. It's always important to use real local knowledge. Without life experiences from the target market, you will not succeed in that market. Használd ki a magyar imást. Erre mindenkinek felhívom a figyelmét. 15 éve nemzetközi szinten is tanácsadó vagyok. Olyan erős imázsa a magyar üzletembereknek, mint az elmúlt 2-3 évben lehet tapasztalni, nem igazán volt. És ez egyébként bármerre járok, akár Európában, akár Európán kívül, ez rendkívüli mértékben igaz. 15 évvel ezelőtt azon gondolkoztunk és arra törekedtünk, hogy hogyan lehetne valahogy elrejteni egy kicsit azt, hogy magyar a cég, és nyiss egy céget, egy lerakatot, vagy valamit legalább egy fancybb államban, egy fancybb országban. Ma már ilyen probléma nincsen. Nagyon jó imázsa és nagyon jó státusza van a magyar üzletembereknek, és ezt most már meg kell tanulnunk szeretni, büszkének lenni rá, és kicsit használni jobban, mint eddig. Do not act like this is a garage sale. You should not be trying to sell things on your own. You need a strategic representative to go out there and represent your company. Having one is always good for your company's image. Bevételre és profitra fókuszáló stratégaként számomra ez a legfontosabb gondolat, úgyhogy megismételném azért inkább magyarul is, hogy ne te rohangáljál a portékáddal, sosincsenek jó vége, bízd ezt egy stratégiai szinten lévő reprezentatőrre, keressél olyan partnert, aki ezt meg tudja tenni neked, ne gondolják azt, hogy neked kell eladnod a saját termékedet, mikor a saját célcsapatod is képviseli ezt, mert ez egy nyugatibb kultúrában, egy fejlettebb kultúrában nem fog működni olyan szinten, mint ahogy azt várjuk. És a legutolsó intenem vagy javaslat tulajdonképpen megint csak ismételném önmagam, ne költs el 100 milliókat addig, amíg nem vagy biztos benne, hogy egyáltalán a piacon helyed van ezen a nemzetközi piacon. Az első üzletek után kell tulajdonképpen a fizikai jelenlétet létrehozni, így nincsenek olyan investmentek, amik elbuknának, nyugodtabb az ember, nincsen prés alatt, sokkal könnyebben veszi mindenki ezeket az akadályokat. Nincs más feladatunk, mint hogy önöknek sikeres expanziót kívánjunk a jövőre nézve. Be understood. Thank you. Köszönjük szépen a figyelmet.